Bocsánat. Ez egy testvérvárosi kapcsolatból épül, de Füleki alpolgármester úr, amikor beszélgettünk, akkor arról beszélgettünk, hogy milyen fontos lenne, hogyha ez nem csak egy protokollális együttműködés lenne, hanem mondjuk természetes lenne, ha mondjuk Füldőre gondolnak, Hargita megyébe vagy Csíkszered a környékén az emberek, akkor ne csak Hajdúszoboszló jelenjen meg a képükben, amire Zoli mindig azt mondja, hogy olyan, mint Konstanca, ugyanolyan zsúfolt és mindenki románul beszél, hanem mondjuk hajdonállási fürdő, ahol egyébként nyugodtabb körülmények között és mondjuk egy magyar közegbe lehet pihenni. Először is megköszönöm a lehetőséget, hogy itt lehetünk, és egy pici ízelítőt adhatunk a városunkból és a környékéből. Nem tudom, hogy mennyire ismerős bárkinek is ez a mi vidékünk, de úgy gondolom, hogy nem csak Csíkszereda, hanem az egész Hargita megye. Természetesen az egész Székelyföld egy nagy élmény lenne bárkinek, aki ellátogat hozzánk. Azt mondom, minden település számára, és ezt mondhatjuk talán egész Európában így van, ahol szenvedünk az előregedő társadalomtól és attól, hogy a fiataljaink gyakorlatilag egy nagyobb közösség, egy nagyobb város irányában áradnak. Talán ez így van Erdélyben is. Ott meg még ráadásul rájön az, hogy talán a magyar lakta egyébként az anyaország felé, vagy Nyugat-Európa felé áradnak, de ez nálunk is jellemző. Nyilván itt azért nagyon fontos, hogy ha lehet, akkor a fiataljaink egyrészt kérdezzük meg tőlük, és hogyha lehet, akkor hallgassuk meg, hogy ők milyen világot képzelnek el, és hagyjuk, hogy ezt a világot olyanná tegyék maguk körül, ha jól érzik magukat, és szeretnek ott lenni, hiszen ez egy közösségnek, ez egy településnek a jövőjét is adhatja. Édes Jézusai vendégünk, áld meg, amit adtál nékünk, adjad Uram, hogy jó lessék, Jézus neve dicsértessék, amen, könyörögjünk. Áld meg minket, Úristen, s ezeket az ételeket és italokat, amelyeket a te nevedben veszünk most magunkhoz, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Thank you.